Sziasztok! Ebben a videóban 10 appot fogunk megnézni, ami jól jöhet utazáshoz. Ha nem egy messzi, külföldi útról van szó, valószínűleg ti is autóval mentek az úti célotok felé. Itt jön képbe a Waze, ami az egyik legjobb autós navigáció. Képes jelölni a közlekedési táblákat, veszélyesebb csomópontokat, sőt, akár még a sebességmérő kamerákat is. Tehát pénzt is spórolhat nektek, persze nem feltételezem, hogy gyorsan hajtanátok, ugye nem? De mi van akkor, ha külföldi utat terveztek? Nos, a repülőjegyek megvásárlásában a Skyscanner alkalmazás lehet a segítségetekre. Ez az alkalmazás a megadott szempontok szerint listázza a különböző légitársaságok ajánlatait, így egyből láthatjátok, hogy melyik a legmegfelelőbb a számotokra. Hogyha nem is itt veszitek meg a jegyet, akkor is teljesen jó megoldás lehet az áraknak a megállapítására. Ha több napra utaztok, valószínűleg nektek is szükségetek lesz valamilyen szállásra. Nos, én a Booking.com alkalmazását tudnám leginkább ajánlani, amely a világ bármely pontját talál nektek szállásért a lehető legjobb áron. Sőt, van egy jó híre, minél többet foglaltok, annál nagyobb akciókban részesültök. Például az 5. sikeres foglalásotok után a következő foglalásnál egy alacsonyabb felszereltségű szoba áráért egy nagyobb felszereltségűt fogtok kapni, vagy akár a reggelitek is ingyen lehet. Na de miért is utaztál el? Hát természetesen, hogy élményekben legyen részed, hogy megkóstold a helyi specialitásokat. És itt jön képbe a TripAdvisor. Noha itt is lehet szálláshelyek után kutatni, de azért került fel a listára, mert könnyen lehet például városra szőve éttermeket és programokat keresni. Az applikáció előnye, hogy a hozzád hasonló felfedezők kommentjeit és képeit nézve már egyszerűen tudsz dönteni arról, hogy felkeresd az adott helyet vagy programot, vagy inkább ne. Felmerülhet a kérdés, nincs olyan alkalmazás, ami ezt mind tudná? Nos, van. Úgy hívják, hogy Google Maps. Képes útvonaltervezésre, gyalog, autóval, tömegközlekedéssel. Tudja listázni a látványosságokat, ATM-eket, éttermeket a közelben, sőt, akár szálláshelyeket is. Igaz, az utóbbinál leginkább a Booking.com-ot fogja megnyitni. Nagy előnye, hogy offline is használható a térkép, hogyha letöltitek az adott térséget. De azt tudtátok-e, hogy legkönnyebben ezt úgy érhetitek el, hogyha beírjátok a keresőmezőbe, hogy OK Maps. De mi van akkor, ha külföldre utaztatok, de nem igazán beszéltek az adott nyelvet? Nos, erre 3 alkalmazást is tudok nektek ajánlani. Az első, amit leginkább ismerhettek, a Google Translate. Ez fordítóként is tud funkcionálni, társalgás fordítóként is, sőt, még akár kép alapú fordítást is tud végezni. Kopát megette kopa, közben koba kokhoz ment. De kogát megverték, és valaki meg is ette. Habár Kejkonája egyedül ment, és fújt a szél, a járvány elterjedt Kubából. Teából Kopaja is útra kell. A varjak is megfordultak utána. És miközben Kekumája életét megették, valaki megölte magát. A kokain járvány. Kikoptaja pedig egy kokszfaló. Oké, van még hova fejlődnie, de legalább előnye az, hogy ez is használható offline-ként, hogyha letöltjük az adott nyelvet. Mi van akkor, ha profi fordításra vágytok? Nos, én a DeepL alkalmazást tudnám leginkább ajánlani. Ezt használtam az utóbbi 1-2 évben elég gyakran, és meglepően jó eredményeket ad. Persze nem árt, hogyha beszéljük az adott nyelvet valamilyen szinten, ezért föl tudjuk bírálni. Számomra a kisebb félrefordításokat a mondat átfogalmazásával meg lehetett oldani. Ha nem szerettek gépelni, vagy egyszerűen nem tudjátok leírni, amit a másik fél válaszol, használtok társalgási fordítót. Merre van a szórakozó hely? Merre van a szórakozó hely? Merre van a szórakozó hely? Társalgási fordítóból a Say Hi nevű alkalmazást tudnám leginkább ajánlani, amely meglepően jó eredményeket ad a Google Translate-hez képest, aminek szintén megvan ez a funkciója. Most már tudtok kenyeret és vizet venni a boltban,
Na de hogyan fogtok érte fizetni? Persze, váltottok készpénzt. Persze, használtátok a hagyományos bankkártyátokat is, de akkor miért ne használnátok már egy olyat, amelynek a deviza átváltási költségei sokkal előnyösebbek? Tudom, legtöbben a Revoltot ismeritek, de én a Curve Cardot váltottam ki. Ehhez is jár egy nagyon jól használható applikáció, amelyben felvihetitek a hozzátartozó hagyományos kártyáitokat, illetve még akár a klubkártyákat is. Az alkalmazásában nagyon könnyen láthatóak a vásárlási előzmények, sőt, a vásárlást követően is választhatunk, hogy melyik bankkártyáról szeretnénk fizetni, ha többet megadtunk. 1% pénzvisszatérítés is jár a kártyára, ha a kiválasztott boltokban vásárolunk. Van még egy jó hírem. Hogyha a leírásban található kóddal regisztráltok, 5 fontot kaptok a kártyára, amit levásárolhattok, szóval ez a kártya itt nem is ingyenes, hanem olcsó. De elvezünk könnyedebb vizekre. Éppen elutaztál, és egy gyönyörű helyen, egy annál még gyönyörűbb étteremben vacsorázol, amikor meghallasz egy zenét. Mondom étteremben. Na mindegy. A lényeg, hogy éppen az ott élő inka törzs egyik legújabb albumának a számát hallgatod, de nem tudod a címét. Hiába alkalmazások, amiket mutattam, a fordító, hiszen a helyiek sem tudják a címét, hiszen szerintük az inkák már pár száz éve kihaltak. Na de mi lehet a megoldás? Nyilvánvalóan erre is van egy alkalmazás, mégpedig a Shazam. Itt pár másodpercet rögzítve az adott zenéből, már ki is adja a számnak az előadóját és a címét. Sőt, azt is beállíthatod, hogy a háttérbe figyelje a zenéket, ezért a kirándulás végeztével visszatekerheted, hogy milyen zenék jöttek veled szembe. Ezzel az appal az adott környezetünket bejárva gyűjtögethetünk. Ugye tudjátok, melyik app ez? Nem, ez nem a Pokémon Go, hanem a geocaching. Itt is vagyunk az egyetemen, ahol 3 elrejtett csomagot fogunk megkeresni az alkalmazás segítségével. Már itt vagyunk nagyon közel az egyikhez, láthatjátok is, és próbáljuk megkeresni. Azt írták a hintben, hogy egy fához van közel, szóval valószínűleg ez az. Meg is van. Szerintem ez a kis tasakocska fogja rejteni. A videókon voltak benne ilyen játékfiguráktól kezdve minden, úgyhogy kíváncsi vagyok, ebben mi lesz. De úgy látom, csak papír. Egy papír van, amin nevek találhatóak, gondolom azokról, akik megtalálták. Bruce is itt volt, ez nagyon fontos. Hát, mi is írjuk fel nevünket, és menjünk nézzük meg a következőt. Meg is vagyunk. Gyerünk a következőhöz. Mivel ennél a felvételnél kicsit nehezebb volt a feladvány, ezért nem is mondom el, melyik fánál található ez a csomag, de gyertek, bontsuk ki. Találunk benne egy Szűz Mária képet, imádsággal, szintén egy listát, magáról a játékról egy kis ismertetőt is. Szerintetek mire való ez a kód? Írjátok meg kommentbe, ha tudjátok. Itt is vagyunk az utolsó helyszínünkön. Elvileg itt van a 3. úti célunk, már nincs messze. Itt a egyetemi 40-es táblánál lesz. Keressük meg együtt. Meg is van. Kicsit azért aggódtam, mert most nyerték pont a fákat. Aztán azt hittem, hogy a munkások kicsit ellopták a... És ebben van nyilván papír.
Nem egyszerű, na. Tehát a bóckodás kivágó. Egy ilyen papírt találunk benne, ami a Nemzeti Parkból van. És nyilván erre is már páran aláírtak. Fel is készültetek most már mindenre, hála nekem. Kalandra fel!